3, 2, 1, rajt! Bal egy padló. Bal egy padló. 100, jobb egy gumis, padló. 80, sima jobb padló, utána sima bal, elhiszed. Sima jobb, utána sima bal, elhiszed, amennyire lehet. 50 kint hagyott sima bal, 80 kint hagyott sima bal, és 50-re a lassító. Innen kimész, amennyire lehet tempóból, jobb 3. Csúszik. Jobb 3. 200. 200 vége bukkan és 80-ra a lassító. Ötvenre jobb 3 tő. 80 bal 3 gumis. Jobb 3 tő. 80 bal 3 gumis. 150 bokor alá tempó. Bokor alá tempó, bal 22. Bal 22, 80 sima jobb, szűkre dob. Sima jobb, szűkre dob. 80 sima jobb padló. Utána 300. Igen. Sima bal padló. 150-re terelő. Látod? Sima bal. És terelő. Utána 20-ra sima jobb. 20-ra sima jobb. 80 bal 1. Bal 1, utána 50 bukkan, 50 bukkan. Bal 1. 50 bukkan, 50 bukkan, utána 80 sima jobb padló. Sima bal padló. Sima bal padló, és utána 50-re a lassító. ...80 kintről jobb 111 gumis, tempó, utána 100-ra terelő, szűk, látod. 100 terelő, szűk. ...100, bal 22 gumis hosszú, rajta egy 80 sima bal padló. Sima bal padló, utána 200 csősor után féktáv, amennyire lehet, most hamarabb, és lassító. Bal 112 és sima jobb, bal 112 és sima jobb, sima jobb után 80, kint hagyod, jobb 23, kint hagyod jobb 23 gumis, 100-ra a terelő. 100-ra a terelő. És 200-ra a lassító. Sima jobb tő padló, utána sima bal gumis padló. Sima bal gumis padló, 150 kintről sima bal padló. 150 kintről sima bal padló. Sima bal padló, igen. Utána 80 kintről jobb egy úton, rajta egy 50 sima jobb. Jobb egy úton, utána 50 sima jobb. 50 sima jobb, 80 bukkan és bal 2. Utána 50 sima jobb és lassító. 50 sima jobb és lassító. Lassító után sima bal és kintről jobb 111, engedheted, mehet. Utána jobb 2 gumis. 300-ra sima balból, jobb 2 bal 3 terelő. Jobb 2 gumis. 300-ból sima balból jobb 2, bal 3 terelő. Sima balból jobb 2, és bal 3 terelő, jobb 2-vel ki. És itt padló, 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 és egy cél és sima jobb.
vagyunk, és sima jobb lesz majd. Már meg vagyunk. Rendben, tudom. Na mi az időnk? 5-ös. Jött 5.03-at. 5.03 az 5-ös, 13-as a timer, azt mindjárt megnézzük. 5.58, hoz beesett. 5.43, és mi? 5.08, 5.03, hogy Várj, a mindjárt mondja. Mennyit jöttünk? 5034. Tényleg? Igen. Nem mondod. De 5034.